Hát... Van éjszakai felvétel. Istennek fia, aki született, jászolva őt valóban, valóban. Az édesanyja, Mária, Mária, barmok közt fekszik, jászolva nyugszik. Volt valamilyen live. Csak az nem kézbe. Lehet kézbe így. Anyát megkérdezem, szabad is. Szabad lesz, van is ez egész nap. Azt a mekkora Ezzel. Vigyázz, mert vigyázz a soha. Soha szeretnél te is elég lesz? Igen. Elég lesz egyszerű kettő szerintem. Majd mindenki fogja. Mindenki a tesójával. Azt inkább végre járul. Tűzoltóságok kapok, mit lecsinálj. Te majd egy kicsit később, jó? Ne, vicce. Mutasd itt magad előtt, jó? Most jönnek a gyerekek. Matyi. Lilla, mit énekeltek? Meg a Vincével eléneklitek? Az biztos. Énekel be! Lilla énekel be! Jaj, karácsony, kis sütemnek, a karácsony, a kis sütmák, ide vélek, ha de jönnek, melegébe. Jaj, de szép a karácsonyfa, nagyon rajta a sok gyertya, itt egy szép hölgy, ott egy labda, jaj, de szép a karácsonyfa. Na, megy ez domonkos, jó az, jó az. Igen. Lábam, jaj, de fázik, csizmám arra, én szikrázik, ha szikrázik, ha szikrázik, azért van ma szép karácsony. Ő is megfogja a kosztályt. Nekem elfogyott, nézd meg. Vincent, te már voltál? Egy vagy jó? Igen. Igen. Van még? Sorban megégeti. Még nem kégetni, nem égeti meg. Nem égeti meg. Köszönöm. Nem kell, hogy féljen tőle. Ez a domonkos élet. Rendben. De majd nem. Lilla, ne gyűjt össze. Adjatok meg Matyinak is felügyelet. Matyi, hát azért a Matyi nem az a korosztály. Nem. Mi lenne, hogyha egyszerre gyújtanánk meg egy néhányat és osztanánk szét a gyerekeknek, hogy nem mindig csak egy egyik kezében legyen? Oké. Rendszerposztál, fotószempontjából gondolkodtam. Végén. Hogy is menjél hátrébb egy kicsit. Csak a végén az. Végig húzzuk, úgy így. Zsúluk el, zsúluk el! Hol van? Kiégeti a parkettát. Már kész van. Jó, hát nem baj, az alján. Soba, gyere onnan! Gyere ide! Soba, gyere ide! Kiégette. Kiégette. Györgyihez nem jövünk legközelebb. Majd 3 év múlva Annak fog örülni. Vége.
Tedd oda a másikhoz. Tedd oda a közébe a másikhoz. Neki jó a másik. Igen. Hát ezt nagyon észreveszem. Azt a mindenre. Ilyet is észreveszem. Gergő, Orsi, Óvatosan, Magyi. mama, Bálna, Ági. Jövőre már te is kapcsolod meg. Gyere, ne legyen nálad ez a forró. Ja, valaki egy belőle mindig a kezet képbe. Ne, én vagyok. Apu, jön a télapó. Nagyon jó, most egy picit, hogy... Én azt varázsok. Várj egy picit, Zozó, egy picit át, így. Gyere ide, ide gyere. Mész ide, ezt nézd. Ide. Jaj, de jó, és megszedjük. Jaj, igen. Hogy a szúrja ám őt. Igen. Nézd ide, Vince. Lilla hozta neki először, aztán utána Vince adott. Igen, mert megbeszéltük a Lillával, hogy majd segít, megtanítja a Nócit, hogy hogyan kell szépen öltözködni, meg ékszereket viselni, most éppen meg minden beszéltem. ilyen csajos dolgot, igen. Aha, jó van. Igen. Nóci, papa, nóci. Akkor kezdjük meg.